Köszönöm szépen a kedves meghívást. I'm really pleased and honoured to visit the first integrated gym in Hungary, established by one of our long-standing partners, Suhany. The British Embassy is a strong advocate of initiatives supporting the integration of disabled people and raising awareness about disability rights. I'm very pleased to see here a truly excellent example showing how sport can enrich people's lives, increase confidence and also develop community relations. I've had a fantastic time here today. Zolly showed me how to work the cranking machine. I got the hang of it eventually, and a really good workout for my arms. And then Robert showed me how we work the spinning machine. That was my first time on a spinning machine for about 3 or 4 years. So it was a little bit of a challenge, but I really enjoyed it, and it's been fantastic to see all the facilities here and to try out the cranking and the spinning. Thank you, Suhany. 2011-ben indult a Budapesti Brit Követség és a Suhany Alapítvány kapcsolata. Az első komolyabb, nagyobb támogatónk a Brit Követség volt. Egy nagyon fiatal alapítvány voltunk akkor, ezért említettem az imént nagykövet úrnak azt, hogy a mi fejünkben ez a dolog a bizalomról szól. 2011 évelején egy féléves alapítványban megbízott annyira a Budapesti Brit Követség, hogy egy egyedülálló kezdeményezésünket támogatta. Magyarországon elsőként indítottunk teremkerékpáros edzéseket látássérülteknek. Ez később bővült ez a program, és ma már nem csak látássérült, hanem értelmi fogyatékos gyerekekkel, fiatalokkal is tartunk spinning edzéseket, illetve később ilyen tandem kerékpárokat vásároltunk egy következő támogatásból, amivel szintén látássérült és értelmi fogyatékos gyerekekkel, fiatalokkal tudunk együtt sportolni. Szóval, hogy ez a bizalomról szól, 2011 évelején indult ez a kapcsolat, most 2016 közepe van, és egy hónappal ezelőtt az alapítvány megnyitotta Magyarország első integrált edzőtermét, ahova fogyatékkal élők és épek együtt tudnak lejárni, edzeni. Nagyon megtisztelő számunkra, hogy a nagykövet úr személyesen is megnézte ezt a létesítményt, együtt sportolt egy picit látássérült kerekesszékes sportolóinkkal, és nagy szeretettel várjuk őt, a kedves feleségét, és természetesen az alapítvány, illetve a nagykövetség minden munkatársát a jövőben is itt az edzőteremben, és nagyon bízunk abban, hogy ez a kapcsolat, ami a 2012-es londoni paralimpia jegyében indult el, ez hasonlóan fog folytatódni a jövőben is.